Tavaly nyáron még javában dolgoztak az utakon és a park kialakításán a Bencz úr és a Besenyei téren. Idén tavaszra teljesen elkészültek a felújításokkal. Új térkövek, futópályák, különböző pihenőfelületek díszítik a megyeszékhely egyik leglátogatottabb környezetét. Ez talán a legszembetűnőbb változása a megyeszékhely zöldváros projektjének. Mint azt Úrich Attila alpolgármester mondta, valamennyi korosztály számára kikapcsolódást nyújthat a megújult közösségi tér. Olyan tereket szerettünk volna építeni, amelyek több funkciósak. Hogyha mondjuk valaki bejön a belvárosba, a kulturális negyedbe és látja a Bencz úr és Besenyei teret, akkor láthatja azt, hogy teljesen átalakult a térnek a szerkezete. Nagyon sok növényt ültettünk nyilván, de olyan járdák és olyan átkelő lehetőségek vannak, amelyek eddig nem voltak. Biztonságosabban tehették meg, aki futni szeretne, azoknak rekordtempáját építettünk, aki pihenni, azoknak padokat adtunk a diákoknak, free wifi-t, ami szerintem elég jó, vagy olyan eszközöket, amelyeken tudnak még pihenni is, a gyerekeknek játszóteret. Nem mellesleg azt gondolom, hogy szebbek is lettek azért ezek a terek. A 1,5 milliárd forintos keretösszeg lehetőséget adott még például a Bocskai és a Kálmán utca sarkán lévő helyi védettséget élvező épület felújítására, ami a jövőben már egy egyedülálló selfie múzeumként és kávéházként üzemel. Az Arany János utcán is történtek átalakítások, itt a növényállomány bővült, de megújult a Bújtosi Városliget és a Pazonyi tér a projektnek köszönhetően.